15 köztéri kamera pásztázza Kaposvárt. A rendőrség központjában a randalírozókat és a szabálytalankodó autósokat is figyelik. Azóta jelentősen kevesebb a közterületi bűncselekmény. A kamerák kiépítésére Somogy falvainak nem telik, pedig az egyre növekvő munkanélküliséggel a bűnözés is nő. Ez a probléma, ez nagyon jelentős napjainkban, és különösen a kisfalvak tekintetében, hiszen az élhetőség és talán a túlélés is múlhat ezen. Ezen próbál segíteni a rendőrséggel és a polgárőrséggel közösen az első Dél-Dunántúli településbiztonságot növelő program. A mai felsőmocsoládi tanácskozáson egy a falvak számára is elérhető 24 órás közbiztonsági figyelő kamera rendszerről és ennek pályázati lehetőségeiről tájékoztatták a polgármestereket. Kis települések régiónként és régiónként össze tudnak fogni, és együtt tudnak egy olyan rendszert létrehozni és megalapozni, amivel csökkenteni tudják a bűnözést. Ebben uniós és hazai pályázatok is segítik a településeket. Az új Széchenyi tervben is találunk számos olyan lehetőséget, amit ha átgondoljuk, hogy milyen adottságai vannak a térségnek, mikkel rendelkezik, milyen hagyományokkal, akkor jól ki lehet használni. Ahol kipróbálták a rendszert, harmadára csökkent a bűncselekmények száma.